Hát olyan gyerek voltam én, hogy már nagyon szegények voltunk, mert az én anyám meghalt, mikor én 10 éves voltam. De már én akkor szolgáltam, Kőrösi földön szolgáltam, pulykapásztor voltam. Aztán megmondták, hogy hát hon szabad őrizni a pulykákat. Elaludtam mellettük, arra ébredtem föl, hogy a pulykák körülálltak, az prüttyögtek körülöttem, mert ugye a pulyka az olyan, ha talál valami fészket, vagy valamit, akkor az körülállják, az prüttyögnek. Aztán arra ébredtem föl, hogy prüttyögtek a pulykák körülöttem. Tehát így telt a kezdet, amire mondjuk emlékszek. Bent laktunk itt a Lajos Mizsé a Bajcsy-Zsilinszky út, hát akkor mondjuk Horthy Miklós út volt, Bajcsy-Zsilinszky út meg mostani Vörösmarty út, meg a Vörösmarty utca, sarkon laktunk akkor. Ott kezdtem, hát úgy mondom, hogy az életet, hogy onnantól kezdve aztán emlékszek több mindenre. Aztán akkor kimentünk, ugye, az apám kiurcolkodott, mondom, én Kőrösi földön szolgáltam, én meg kiurcolkodott Ladán Benére. Aztán már mikor hazajöttem, ugye, vagy hazajöttem, hát hazahoztak szeptemberben, ugye, mert 10-én volt Lajos Mizsén vásár, szeptember 10-én, akkor hoztak haza. Volt egy bátyám, meg egy húgom, egy öcsém, tehát akkor voltunk 4-en testvérek. Aztán az anyám meghalt 35-ben, mondom, 10 éves voltam. Azt akkor utána én elszegődtettek szintén egy kis gazdáhol, ahol letöltöttem 5 évet. Besenyi Jóska bácsinak hívták az öreget, nem volt családja. Ahol meg úgy jöttem össze, hogy Ladánbenei földön laktunk mink, aztán, de a Közösi földön jártam iskolába, tehát az volt közelebb. Aztán Mesdjén mentem köröztül, aztán kutya megharapott. Aztán ordítottam, aztán behívtak, adtak ott kaját, megnézték a harapást. Aztán ott megismertek, azt utána együtt értem, aztán elvitt. Aztán onnan kezdtem, azt mondom, 5 évet voltam nála. Ott szolgáltam. Egy választási malacot adott 1 évre az apámnak mindig. Tehát abban volt 1 évre a bérünk. Onnan elmentem aztán, vagy elvitt az apám Méntelekre egy nagyobb gazdához, azt meg Kalocsai Lászlónak hívták. Úgy vett fő, mert az már többet adott, az már 2 mázsa gabonát adott 1 évre. Aztán, de úgy vett fő, hogyha elvállalom azt, hogy mindig oda megyek, ahova kell. Hát én persze elvállaltam, mert a többi cselédek azok úgy voltak, hogy amelyik kanásznak szegődött, annak azt hiába mondták, hogy fordulja meg a ternet, azt mondta, hogy kanász. Ő a ternet nem fordulja. Amely gulyás volt, annak hiába mondták, hogy fordulja meg a disznót, vagy valami, ő gulyás. Tehát én meg vállaltam, hogy mindig, azt ott is letöltöttem 4 évet. Onnan kerültem aztán haza, akkor az apám akkor Alsó-Lajoson lakott. Aztán hazakerültem, azt ott megkezdtem azt az életet, ott rám gyűjt azt a dolog, úgyhogy géphővel mentünk, arattunk, kapáltunk, tehát ott nagyon sokat kellett. Ez már ugye 40-ben volt, 41, 42, 43, 44-ben, ugye mikor aztán begyűjtek az oroszok, akkor mentünk, akkor meg Berényben én jártam, Leventébe. Aztán oda jött az oktató, ahol voltam, hogy Bálint azonnal menni kell, azt mondja, mert ha nem megy el,
vagy aki nem megy el, azt mondja, a nyilasok azt mondja, vagy azok lövik agyon, vagy az oroszok. Na ugye, aztán fogtuk, azt elindultunk, azt mentünk, akkor elmentünk Dabasról, aztán arra Tatár-Szentgyörgyön keresztül, ezénél mentünk át a Dunán, Dunapentellé. Aztán ott mentünk át Kompa, Dunán. Hát az onnan aztán ugye voltak sokan, akik visszaszöktek, mert összegyűjtünk mink ottan sokan. Az hetet, amiről azt hallottam, mert hát mink nem tudtunk ott róla, csak amit hallottunk, ugye. Újság volt akkor, egy Levente újság, hát abban, amit írtak, ugye azt kellett elhinni, mert politizálni akkor nem úgy volt, mint most, hogy politikusok voltak, meg politizáltunk. Egy katona, mert 6-an voltak a gyerekek, közülük szegődött egy katona, az meg ahogy gyűjtek az oroszok, az még rájuk lövődözött. Azok meg állítólag nem lőttek vissza, nem kilesték, azt bekerítették a tanyát, azt elfogták őket. Azt mind a hetet agyon lőtték. Tehát így kezdődött. Ott onnan, még meg azt átmentünk Dunapentellénél, azt akkor mentünk közben Mosonszent Jánoson, még Leventék voltunk, Mosonszent Jánoson voltunk, meg Szanyva, tehát itt 2 helyen, még Leventék voltunk. Majd 45. január 2-án most értünk Nagyfödémesre, ott lettünk az katonák. Hogy milyen napra esett, vagy hanyadikán volt nagypéntek, azt nem tudom, nem jut eszembe, de akkor indultunk el onnan külföldre. Malackinál, Malcki, ugye neki a rendes neve, de mi csak Malackinak mondjuk mindig. Ott mentünk át a határon. Hát én mondjuk egy darabig kocsis voltam, mert fölajánlott egy öreg odavaló ember egy lovat. Hát voltak ugye lovak nekünk ottan 6. Aztán kérdezte még a századparancsnak, hogy ki akar kocsis lenni, azt jelentkeztem akkor. Aztán elmentünk a lóig, egy olyan lovat kaptunk, egy ilyen Mustang ló volt. Nem tudom, hogy azelőtt cirkuszos ló lehetett-e milyen, de nem tűrte a másikat, ő maga akarta vinni a kocsit csak mindig. Én meg föl akartam rá ülni, azt mondja a századosunk meg Dombovári Imrének hívták. Az meg olyan ember volt, hogy katona se volt. Tehát ugye ő nem volt katona, de viszont mikor katonának kellett volna lenni neki, akkor magasra volt, tehát de nemes volt. Iskolába járt. Igen. Ugye így nem kellett neki lenni. Aztán, de hát amúgy tisztnek, meg Karakán, meg végrehajtott, ugye, ahogy kapta az utasítást, azt úgy kellett végrehajtani. Tehát, akkor föl akartam ülni a lóra, ez meg nem fölöttett, azt mondja, add ide a lábad, majd földoblak. Azt fölhajított a lóra, meg elkezdett velem ugrálni, tehát mindent vég. Azt mondja, szállj le, mondtam, nem azért szálltam föl, hogy leszálljak. Azt mondja, szállj le, mert lelőlek. Azt kapkodott a pisztolyé. Elővettem már az öreg, akitől kaptuk a lovat, már félrehajtotta így a fejt, hogy százados úr, ne. Azt mondja, szállj le, mert lelőlek. Oda vágtam neki, hogy akkor majd leesek. Utána megkérdezte tőlem, hogy
És ha lelőtelek volna, tessék elhinni, mondom, ha jó sikerült volna a lövés, én szót nem szóltam volna. Tehát ilyen humoros voltam mindig. Nagypénteken elmentünk a templomba, aztán oda jött azt a zászlóajtiszt, aztán láttuk, hogy oda ment a parancsnokhoz, intett, hogy kivonulni, azt akkor indultunk a külföldre, vagy menni, azt gyalogoltunk. Hát, azt nem tudom, március valahány hanyadikán volt valahogy, tehát mikor azt fogságba estünk. Tehát így telt a katonai élet. És hogy kerültek fogságba? Fogságba meg úgy kerültünk, hogy betelepettünk egy tanyába. Hát olyan tanya volt, hogy tehát közel a falu hóna, de nem a faluba voltunk, csak így a falu végén. Azt már az amerikaiak ott gyűjtek előttünk az úton, míg meg arra belül lestük. Majd én nem tudom, hány napot voltunk ott, 2 napot, vagy hogy a hátunk meget, mert emelő a hátunk meget, meg az oroszok haladtak előre. Tehát egyik oldalról az amerikaiak mentek előttünk az úton, a másik oldalról meg az orosz lövedékeket, mert akkor már azoknak volt katyúsa. Hát ugye meg volt nekünk mondva, hogy mert be voltunk egy ilyen pajtába, ugye el voltunk ott rejtőzve, csak az őr ugye az séremórát. Meg volt mondva az őrnek, hogy ha amerikai gyűn, nem kell neki szólni, csináljanak, amit akarnak. Aztán oda ment az őrhő, egy amerikai, azt megfogta a vállán a puskát, azt ledobta így a földre. Aztán meg szólt, azt akkor kimentünk a pajtából, aztán akkor kérdezte az amerikai, hogy pisztoly, pisztoly, pisztoly. Tehát, hogy kinek van pisztolya. Akinek volt pisztoly, ugye a tiszthelyettesöknek, azt mondja, wie dollár. Tehát nem vették el a pisztolyt, akinek volt se, hanem megvették. Aztán fizettek érte cigarettát, vagy pénzt, vagy tehát mennyit. Tehát így akkor azt ki kellett vinni az összes fegyvert az udvarra, úgy el voltak oda be a pajtába dugva, mert olyan pajták voltak, hogy ott volt elgépelve a gabona. Aztán onnan kihordtuk, azt akkor le kellett hajgálni az udvaron őket egy rakásra, azt el voltunk fogva. Erre fő másnap fő kellett szenni, aztán kipucolni újból, aztán akkor indítottak bennünket. Akkor mentünk Unterweberbe. Hát ez egy nagy repülős laktanya volt. Aztán ott megkérdezték, hogy ki jelentkezik munkára, de nem kellett kimenni. Hát a repülőtér, mert nagy repülőtér volt, az nagyon, mint egy kis falu, akkora volt azt. Hát mondhatom azt, hogy hát az épületekben nem sok kár volt, de maga a röptér, az össze volt úgy bombázva, hogy ne lehessen használni. Teli volt bombagödrökkel, azokat kellett ugye behordani főddel, meg elplanírozni, meg ilyen, hogy mondjam, mi hasonlíjon, ilyen 60 centi széles, meg 2 méter hosszú volt, ilyen összekapcsolható lemezek. Azokkal kellett lerakni a röpteret, mikor már el volt simítva. De mondom, hogy csak azoknak kellett
akik vállalták a munkát. Hát én is vállaltam, ugye én is kijártam. Voltak, akik azt ugye nem jártak ki, azok oda behenyítek. Egy darabig ott voltunk, akkor a tisztek még velünk voltak, aztán csináltak tiszti konyhát, tiszthelyettesű konyhát, meg amerikai ellátást kaptunk akkor. Hát jónak jó volt az, de nagyon kevés volt. Nekünk magyaroknak, hát 7 deka kenyeret kaptunk egy napra. Azt ugye, hát az nekünk mondjuk nagyon kell. Őnekik elég volt, mert ők kaptak hozzá. Ugyan mink is kaptunk még ilyen ropit, meg mikor mit, ugye, levest, ezt, azt, tehát el voltunk ott látva, csak nagyon kevés volt. Körbe voltak kerítve, ahol aludtak? Hogy? Ilyen barakokban, amikor aludtak, akkor körbe voltak kerítve, vagy őrizték? Nem, ott kiirkálták a magyar tisztek, ugye, hogy ilyen önró, olyan önró, mert mink, amikor katonák lettünk, mink önkéntes rohamistáknak lettünk minősítve. Tehát, mintha mink önként mentünk volna, aztán rohamistáknak lettünk, mert voltak ugye, akik hunyadi páncélosok voltak, eszeszek voltak, hát mink önkéntes rohamisták voltunk, tehát ennek voltunk elnevezve, hogy így mondjam. Azt kaptunk az új ruhát, az új ruha az már úgy volt, mert azelőtt ugye ez a régi sapkánk volt, akkor meg kaptunk már ilyen simléderes sapkákat, meg a ruhát is újat kaptunk. Aki nem volt beosztva, mert én kocsis voltam, a kocsisoknak maradt az egyenruha, tehát ami volt, a többinek, azoknak meg le lett cserélve paplaruhára, aminek az egyik fele ugye fehér volt, hogyha harcba megyünk ugye a hóba, akkor fehérre kellett fordítani, ha meg így csak ilyen pusztába megyünk, akkor zöld ruha volt, tehát meg ilyen tarka. Tehát ilyen, én aztán ugye, én nekem maradtam, mert mondom, akkor kocsis voltam, vállaltam a kocsisságot, ahol meg úgy jártam, hogy leszették, mikor kilecserélték a izéket, ugye a többinek a paplaruhára. Hát az enyémet nem, de én nekem, ami jutott köppeny, meg ruha olyan, hát olyan régi katonaruha volt, aminek a háta, mert hát ugye nem lehetett válogatni, hanem odadobták az embernek, tessék, aztán vett fő. Összedobálták, mondom, egy rakásra. Nekem meg ugye maradt, az volt egy valaki, akinek már ilyen agyusztát, mert már ugye, mink úgy neveztük, hogy agyusztát ruha, aki már meg volt csináltatva. Aztán tudtam, hogy van, aki őrizte a ruhákat, mert ugye dél lett, mikor lepakoltuk azt. Aki őrizte a ruhákat, bement lepihenni a többivel, én meg szépen oda mentem, azt megkerestem azt az agyusztált ruhát, aztán kihúztam, lecseréltem én magamtól. Hát ugye, akkor nem vették észre, leadták ugye a ruhákat, aztán harmadnapra láttam meg rajtam az egyik 10-es Puha nevezetű volt, volt köztünk a hóhér. Tehát a neve Puha volt, de ő volt kinevezve, az olyan kemény volt, hogy tehát ha kikötöttek valakit, akkor azt hajtotta végre.
Tehát a kikötés ez volt, ugye, hogy hátra tették a kezit, hátul összebilincsölték, azt akkor főhúzták. Ez volt az, hát meg volt szabva, ugye, hogy hát hány perces a kikötés. Azt olyankor, vagy ha valakit kivégeztek, ugye, akkor már olyan is volt egy, akit nagyfödémesen ugye kivégeztek. Hát, hogy azt mennyire volt igaz, mert a mi század parancsnokunk, ez a Dombovári Imre, ez ugye olyan ember volt, hogy a parancsot kiadta, de ő maga nem szerette nézni. Azt mindenkinek kellett volna menni a kivégzést végignézni. Aztán, hát ez a, mindig lékéstünk, most ez a baj, most az a baj. Már többiek gyűjtek a kivégzésről haza, amikor még a faluból kiértünk. Ez még nagyfödémesen volt. Hát a kivégzésnél ugye be volt töltve, nem tudom én, a puska, de abból nem volt mint megtöltve, de úgyhogy nem tudták, hogy kilőtte tulajdonképpen agyon. A századosunkkal meg olyan volt, hogy az meg ilyen bűvész mutatványokat tudott mutatni, hogy hontanult azt nem tudom, tehát, hogy mondjam, olyan mutatványokat csinált, hogy elnyelte az órát, karórát. Azt ment ott az órán lefelé, azt láttuk, hogy nyomja ki a torkát. Azt mondja, figyeljétek meg, jó, már előtte mondta, elnyelte, mikor lement nagy erősen, ugye, kigombolkodott, azt akkor oda kellett menni, az óra, hallgattuk így az órát, hallottuk, hogy ketyeg az óra, oda, az jobban hallottuk, ott, mint hogyha killet volna az óra. Meg biliárdgolyót nyelte, meg ilyeneket, meg járt hozzánk ilyen Levente újság volt akkor, aztán azt mondja, kinek van egy Levente újságja? Azt akkor adtak neki egy Levente újságot, azt összeszaggatta, amennyire csak összebírta. Bevette a szájába, azt összerágta. Aztán, mikor összerágta, akkor kiköpte azt a markába, elkezdte, keresett neki egy szálát, akkor elkezdte rázni. Mi meg néztük, majd meg vakultunk, annyira néztük. Addig rázta, még ugyanolyan újságpapír lett belőle, mint azelőtt. Tehát ilyen bűvész mutatványokat csinált. De ilyen volt a századparancsnok. Hatatérésünk meg aztán... Még közben voltál Dappauba. Annak ott voltunk ugye Unterbiberbe valameddig, azt onnan elmentünk, onnan egy sátorlágerba mentünk akkor. De hogy annak mi volt a neve, mert ugye csak az egy ügetőpálya volt a németeknek. Még akkor, mikor oda mentünk, akkor még működött, mint ügetőpálya. Aztán egy éjszakát aludtunk ott, fölépítettük, mert kaptunk sátrakat, akkor a sátrakat kaptunk, hogy 200-an fértünk alá, egy sátor alá. Az igen. 200-an. Aztán onnan mentünk, vagy egy éjszaka ott aludtunk, másnap aztán kaptunk egy utasítást, hogy akinek a nevét hallja, az lépjen ki. Minket visszavittek Unterbiberbe, a röptérre, akik jelentkeztünk munkára. Majd másfél hónapot letöltöttünk, azt akkor visszavittek minket is a sátorlágerba. Hát másfél hónapot töltöttünk ott, vagy legalábbis akiket mind. A többiek ugye, akik nem dolgozott, az 3 hónapot töltött. Azt onnan vittek aztán bennünket
Dachauban, hát az meg ugye azelőtt ottan ugye a zsidók voltak ottan, aztán hát mi voltak ottan, működtek még ottan, de ők már szabadok voltak, mind meg ugye, mint foglyok. De ők mehettek, amerre akartak. De voltak lajosiak is itten, voltak, akik a Mónárnak nevezték, Mónár zsidók voltak, ezek ilyen ruhakereskedők voltak itt. Ugye voltak, akik ösmerték, hát én nem ösmertem, de voltak, akik ösmerték őket, meg beszélgettek ott. Tehát, mert voltak köztünk ugye olyanok, akik Romániából voltak, menekültek, azok svábok voltak. Először azokat vitték volna haza, Csehországnál akarták őket átvinni, de ott meg mire, nem tudom, valahova mondták, hogy hát hova beértek, aztán már kint várták őket, hogy viszik őket munkára. Az amerikaiak meg visszahozták, tehát nem adták ki munkára, hanem visszahozták oda a lágerba. Aztán ott voltak egy darabig, akkor utána minket március 46, hát március 16-án értem haza, 10-valahanyadikán. Minket meg, ahogy kísértek, akik kísértek, meg 6 amerikai kísért, Komáromba szereltünk le, de akik Pest felé gyűjtek, minket elkísért egy olyan, hogy mondjam, olyan amerikai katona, akinek a szülei magyarok voltak. Aztán azt mondtam, mert ugye kikaptuk a hideg élelmet a 3 napra, hogy 3 nap hoznak haza. Azt mondta, mert 1,5 nap alatt hazaértünk azért, hogy akinek nem nagyon szükséges, az hagyja ott hagy ajándékozza meg a rokonát, aki volt Peste. Hát ugye egy fél vagonnal volt állítólag az, amit ott adtunk neki. Úgyhogy mondta, hogy nem kell több. De hogy azt megtalálta, azt ugye ő elkísért bennünket Pestig, azt Pesten aztán szálltunk, hát akik erre gyűjtünk, ugye Kecskemét felé, főszálltunk ottan a vonatra, vagonokba, ugye aztán onnan gyűjtünk haza. Hát, tehát így sikerült aztán hazaváncorogni. Hát a bátyám az 1 hónappal előbb gyűjt, mert ő is kint volt, de ő a huszároknál volt. Én meg, hát mondom, milyen gyalogos voltam, hát azt ugye először kocsis voltam, tulajdonképpen el voltunk nevezve pókszázadnak, de hát csak azért, mert a főhadnagyunknak az volt a szavajárása, hogy pók. Itt is volt egy pók, ott gyűjt egy pók, igen. Aztán így el lettünk nevezve pókszázadnak. Ő meg el lett nevezve főpóknak, yeah. Már hadnagy volt. Az meg Havasi István volt, így a nevére emlékszek. Az Havasi István volt. Azt ugye az meg volt mondva nekünk, hogy a századparancsnok, ez a Dombovári Imre, ugye, mint százados volt, ez nem volt katona se. Aztán ugye, de meg volt mondva, ha bevetésre kerül a sor, tehát bevetnek bennünket a németek, ugye akkor átadja a parancsnokságot a Havasinak, mert az annak hogy mondjam, a képzettebb beosztása, volt. Tehát az rendes katonatiszt volt, Havasi. Volt egy hadnagy, Csatai Bertalan, az meg
az meg frontharcos volt, az is volt katona. De az egyiknek az apja foglalkozott tehenekkel. Akkor én már gulyás voltam. Azt vettem én egy 6 lövetű forgós pisztolyt, meg ilyen pisztoly meg fegyverbolondja voltam. Vettem Ladánben én egy ilyen 6 lövetű forgós pisztolyt, azt ugye föltöttem a vakarópócra. Hát olyan magas volt a vakarópóc, hogy így alig tudtam elérni. A kefe meg a vakaró közé elgyugtam. Hát meg volt nekem, nem tudom, hogy meddig, de csak sokáig meg volt. Majd olyan csendőrök gyűjtek be, kötöttek be az istállóba, akiknek az apja foglalkozott a tehenekkel. Az kíváncsi volt rá, hogy a Kalocsáitnak milyen tehenek, az átgyűjtek oda. Vagy átgyűjt oda, csak az egy. Aztán megnézni a teheneket, de mondom én, olyan magas volt a vakarópóc, hogy alig értem, de hát a csendőr akkora volt, hogyan meg így nézett rá. Megfogja a pisztolyt, leveszi onnan, vakartam épp a tehenet, aztán odahozza, azt oda nyomja így az órom alá, azt mondja, ez kié? Hát, most mit mondjak neki, hogy kié? Hát maga az enyém. Azt mondja, honnan vetted? Hát mondom, én nem tudom, mondom, de úgy vettem. Aztán visszatette, azt mondja, vigyázz, azt mondja, fő ne jelentsen valaki, én nem jelentelek fő, de azt mondja, valaki főjelent. Azt mondja, ja, kérdezte, hogy golyót honnan szoktál beleszerezni. Mondom neki, hogy amikor honnan sikerül. Nem mondtam neki, hogy a gazdának a fia nagy vadász, mert meg nagy vadász volt, aztán annak volt olyan ösmerettsége, hogy annyi, mert volt neki 6 fegyvere. Volt neki 2 vadászpuskája, akkor volt neki egy katonafegyvere, volt neki egy levente puskája, tehát volt neki, mondom, 6 fegyvere. Aztán Kecskeméten a lőszerboltosnak, ugye azt vitt tőle, amit akart, mondom, azt abvette nekem a lőszert, meg ő neki, volt ugye az engedélye. Hát annak még Mizsén lakott néha, mert meg olyan volt, hogy az öreg már beteg volt, ugye, de a fiával, hát hun egyeztek, hun nem egyeztek. Mikor valami lesz, akkor kihúzódott Mizsére. Mert ott a feleségének meg ott volt birtoka, annak meg ott 50 holt földje volt, mert meg almási lám volt. Aztán meg az meg Tukacsalmásinak hívták az apját neki. Aztán annak megvetett tanyát, aztán ugye azt adta oda neki. Azt mikor összevesztek itt, akkor kiúszogott Ladám, vagy Mizsére. Mikor kibékültek, akkor hazahúzókodott. Aztán tehát megengedték a csendőrök, hogy elvigyenek Dabasra. Ott meg úgy jártam Dabason, mert voltunk ott legalább vagy 200-an. Csapatban én voltam a legkisebb. Meg az udvaron, a községháza udvarra gyülekeztünk, oda vittek bennünket, azt kimentünk egy gyakorlótérre, egy oktatóval. Én voltam a legkisebb, azt odagyűn, azt mondja, hogy hát te honnan gyűjtél? Mondom neki, hogy Ladánben érő. Ugye hát az Hunaz Istenben van, azt mondja, milyen, nem is hallottam ilyen. Magyarázni akarom neki, hogy hun van Ladánben, hogy Lajos Mizse, meg erre, arra, hogy ne magyarázkodj, azt mondja, olyan pucolj innen hazafelé. Hát az kiderült utána, hogy ő is Ladánben volt. Ja. Azt ugye, ő ösmert, mert volt, mikor Ladánben én
mentünk ugye Leventébe, mert mondom, volt ilyen időszak, hogy nem jelentkeztem, azt akkor meg kellett jelenni Ladánbené. És csendőrökkel már ott először összegyűjtem, hogy Ménteleken, mikor voltam a Kalocsaiéknál, el kellett vinni a kutyákat óvásra. Volt 4 kutya, volt köztük egy hatalmas nagy kutya, azt avval motroztunk. Fölültem a hátára, akkor csavargattam a fülét, azt a káját, mint a motok. Ugye azt is elvitt, azt vártuk ott az óvtásra, hogy az orvos óvtotta, de oda jön egy manusz, azt mondja, ez a Kalocsaiék kutyájuk, mondom, ez. Azt mondja, hogy add ide ennek a kutyának a láncát, azt mondja, mert én elkaptam. De hogy adom, mondom, nekem meg az volt a kedves kutyám, mondom, mert motrozni lehetett vele. Aztán ezen összekaptunk ottan. A kutya feküdt nyugodtan, de ki akarta a kezemből csavarni a láncot. Én meg szóltam a kutyának, mondom, Ambrus bánt, erre a nagy kutya fölült. De mondom, hatalmas fölült, ott a nyakán így visszafordította a szőrte előre, a szömei meg vérbe rettek, addig körülálltak ott a népek, aztán szétszaladt ott mindenki, azt mondja, hogy hát a gyerek ráuszította, Lendvai Ferinek hívták a manuszt, aki elkapta a kutyát, mert tényleg oda lett neki adva a kutya, de hát én nekem ez addig történt, még én a kutyákat kivezettem, meg stb. Az hogy jött oda. Jöttek azt a csendőrök, mert azok is voltak ott, ugye, hogy mi van itt, azt mondták, hogy a gyerek ráuszította a kutyákat a Ferire. Aztán Lendvai is mondta magáit, hogy ő a kutyát elkapta, én meg azt mondtam nekik, hogy én meg a kutyát nem adom oda, nekem nem mondták, hogy adjam oda, én meg nem adom oda. Mondom, azt a csendőrök nekem adtak igazat. Azt mondták, hogy hát hogyha elkapta a kutyát, azt mondja Lendvai, azt mondja, a gyerek most beoltassa a kutyát, az hazavezeti maga, meg menjen elérte, az otthonról elviheti, azt mondja. Én meg kijelentettem, hogy otthon se adom oda. Kalocsáitnál azok meg olyan hely volt, hogy ott a csendőröknek volt hogy mondjam, ilyen állomásuk. Ha kijártak, kigyüttek erre Méntelekre, oda be kellett nekik gyűnni, ott volt nekik egy szobájuk, meg egy szekrény, azt ott le is fekhettek, lepihenhettek. Tehát ilyen dolgok voltak.